Jaj, elkapta a gyilkos. Ó, elkapta a gyilkos. Jaj, a kennét elkapta. Jaj, azt a kutya. Engem itt meg meghalap. Engem is nézzek úgy, az atlasz. Ez az atlasz, ez galád. Ez egy galád. Ó, atlasz, ne idéj már. Atlasz, ne csináld a balhét. Ne csináld a balhét, te nagyon gonosz vagy. Te olyan ördög vagy. Téged kiadunk egy tanyára, hogy ne is kerülj emberek közelébe, mert te aztán majd gyalázatos dolgokat művelsz le az emberekkel. Homiszországon. Atlasz. Atlasz. Atlasz, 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 atlasz. Mi van? Miért? Ó, tapcsátjuk. Na, jó, azért látod, hogy nem bántják. Jó. Már, alakít. Valamiért be kell menni. Szembe megnézni. Tudod, hogy jól van-e? És látom, hogy jól van, és jól voltunk. Én legyek egy kicsit el. Ide. Levlök el a nagy magas lépcsőre. És az ezzel. Felállok. Hopp, hopp, hopp. Hoppá. És hopp. Jaj, az nem a labda. Oda bemegy, beviszi a labdát is. Ő is nem jön ki. A labdát sem viszi. És nem megy át a labda. Ezt megszimatolja. Szóljál rá!